Szeretettel köszönöm a kedves vendégeket, kedves kollégák, kedves barátok. Túl vagyunk most éppen egy nagy országgyűlési választáson. Kicsit most már megnyugodtak a kedélyek, megszülettek az eredmények, ki amelyet várt, ki az, amelyet esetleg kevésbé várt. Minden esetre azt biztosan tudjuk mondani, hogy innentől kezdve stabilan újra fogunk tudni dolgozni, és reméljük, hogy egy kicsit háttérbe szorul a politika, és elindul a szakmai eladásoknak, vagy a szakmai munkának, hatékony munkának az eredménye. Az első eladónk én lennék. Gyorsan egy néhány gondolatot elmondanék, úgyhogy beleférjünk az időbe. Le kell zanzásítanom egy kicsit az eladásokat. Van egy olyan projektünk, hogy Budapest nappal hajtva. Azban a szerencsében részesültünk, hogy Ámon Ada, a főpolgármester hivatalnak a környezetvédelmi és főosztályának, klímavédelmi és környezetvédelmi főosztályának a vezetője is. Egy néhány gondolatot el fog erről tudni mondani, erről a projektről. Lényeg az, hogy a Német Szövetségi Kormánynak van egy projektje, az EUKI projekt, ami lehetőséget nyújt nekünk, hogy városi környezetben elősegítsük a napelemes rendszereknek az elterjedését. Azzal kapcsolatban, hogy hogyan is nézünk most ki a világban, szeretnék egy néhány gondolatot ebben a rövid 10 perces eladásomban ecsetelni. Az egyik, hogy tavaly évben is elmondhattuk, aztán most is elmondhatjuk, hogy soha nem látott mértékű a napenergia szektornak az előretörése Magyarországon. Hála Istennek évről évre folyamatosan törünk előre, és a legelterjedtebb megújuló energia Magyarországon is, egyébként a világon a legolcsóbb villamos energiatermelési mód, maga a napelemes rendszerek. Tavaly évben elérhettük a 3000 megawattot, ami döbbenetesen nagy szám, hiszen a kormányzatnak a célja 2030-ra 6000 megawatt, 2040-re 12.000 megawatt, és már tavaly elértük a 3.000 megawattot. Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen egy dicséretes, és rendkívüli módon előremutató. Véletlenül sokkal korábban fogjuk elérni ezeket a célokat, de ez nekünk ez különösen hatékony. Mindig megjegyzem az eladásom elején, hogy mennyire fontos az, hogy a szövetségünknek van ez a lobby ereje, hogy itt vagytok ti, itt vannak önök, akik támogatják a lobby erőnket. Ugye van több mint 300 tagvállalatunk, és ez a lobby tevékenységnek köszönhető az, hogy Magyarországon a napenergia szektor nincs háttérbe szorítva, most az egyik legelfogadottabb megújuló energia hasznosító rendszer. Emlékezetes, hogy 2015-ben a szélenergiát betiltották nálunk Magyarországon, és hát feltehetőleg egy darabig ez nem is fog változni. De mi laposok ezen tudunk küzdeni. Emlékeztető, itt van egy ilyen kis groteszk, Paks mellett, ugye 2019-ben adták át egy 20 megawattos napelemes erőművet. Én azt gondolom, hogy ebben a térségben köszönhetően itt az ukrán háborúnak, az orosz agressziónak és annak, hogy ugye Oroszország ellen egy széleskör és átfogó gazdasági védelmi intézkedéseket vezetett be Európai Unió, illetve a világ. Nem valószínű, nem tartom valószínűnek, hogy a paksi bővítés a közeljövőben meg tud valósulni, legalábbis semmiképpen nem az eredeti elképzeléseknek megfelelően. Bízunk benne, hogy a napenergia így viszont akkor jobban előtérbe fog tudni helyezkedni. Itt látható egy összeszedett riport, hogy hol tartunk, amit a G7 magazinnak a forrása tudtam csak segítségül hívni. Itt 2754 megawatt volt a beépített napelem kapacitásoknak az összessége. Az energiahivatalnak a honlapjáról egy picit nehéz összeszedni az információkat, ugye ezért folyamodtunk ehhez a kis képnek az átvételé, ez a grafikonnak az átvételé, ez viszont ebből látható a tendencia, hogy milyen jelentős mértékben megyünk. Most, akkor, amikor ugye a földgázárak és a földgázárakhoz kötött villamosenergia világpiaci ára brutális lett, hogy több tízszerese lett a villamosenergiának, most azt kell, hogy mondjam, hogy a napelemes rendszerek a támogatások nélkül is egy vállalkozás számára, egy KKV szektor vagy egy nagyvállalat számára rendkívül gyorsan megtérül. Támogatás nélkül is már 3-4 év alatt megtérülnek ezek a rendszerek, sőt, ha így haladunk, akkor még akár még gyorsabb lesz a megtérülés. Éppen ezért sokan alá tudjátok támasztani, tagvállalataink közül megszakadnak a munkától, rengeteg ipari, kereskedelmi vállalkozás dolgozik azon, hogy legyen neki napelemes rendszere.
Ha megnézzük a lakosságnak a részarányát, ugye a lakosság is hála Istennek egyre jobban felismeri ezeknek a lehetőségeit, illetve rengeteg kormányzati támogatási program is alátámasztja ezeknek a napelemes rendszereknek az elterjedését. Viszont itt a megtérülési idő most még a hatósági ár miatt 8-10 év. Kérdés, hogy meddig fogjuk tartani ezt a hatósági árat. Én azt gondolom, hogy olyan mérhetetlen veszteségeket okoz a költségvetésnek, illetve hát azoknak, akik ezt ténylegesen direktbe finanszírozzák a mi adónkból, ami valószínűleg hosszú távon nem tartható fönt, de bízunk benne, hogy kitalálnak egy olyan módszert, amivel ezt a rendkívül hatást mérsékelni lehet. Itt látható a háztartási méretű napelemes rendszernek az elterjedése, tavaly már majdnem 135 ezer család. Tehát a hazai lakásállománynak mindegy 5%-ában van már napelemes rendszer, ami azért szerintem egy borzasztó jó dolog, és bízom benne, hogy előbb-utóbb azért egyre szélesebb körbe fog tudni elterjedni. Most azért lerövidítsem az előadásomat, ha megengedik, ezt most átpörgetem, már nem fogunk tudni beleférni. Egyet mindenképpen szeretnék jelezni, hogy van ugye a KÁT rendszer. A KÁT árakban 35 forint 54 fillér most a legfrissebb átviteli ár. Viszont eljutottunk odáig, hogy a KÁT tagok, a kötelező átviteli támogatási rendszerben dolgozó napelemes erőművek igyekeznek kilépni, aminek ugye tavaly meg is lett teremtve a jogszabályi feltétele, és ennek az oka, hogy ugye a piaci árak ennek a többszöröse, tehát sokkal jobban megéri a piacon ezeket értékesíteni. Azok, akik különböző banki szerződésekkel a hátterükben mégiscsak meg itt tudnak lépni, akkor óriási profitra tehetnek szert, illetve tegnap egy fogadáson sikerült néhány nagyvállalati vezetővel beszélnem, akik nagyon örülnek annak, hogy most a villamos energia árának a támogatását nem ők fizetik, hanem ők most KÁT visszatérítést kapnak, tehát ez egy rendkívül hasznos számukra. Hát ez köszönhető a piaci folyamatoknak. Most nemrég elindult az egyik metár tender, egy barnamezős metár tender, aminek várható rövidesen ki is fogják hirdetni az eredményeit, de azt kell, hogy mondjam, hogy a napelemes erőművekből egyre inkább elterjednek a szabadpiaci jellegű erőművek, a szabadpiacon dolgozó kereskedelmi célú erőművek, aminek ma Magyarországon egyetlen egy hátránya van, ami megakadályozza ezeknek az erőműveknek a elterjedését. Ez nem más, mint a Robinhood adó, ami ugye brutális mértékű, 2010 óta létező adóról van, az szó az energiatermelőkről. Bízom benne, hogy rövidesen ezt valamilyen formában vagy mérsékelik, vagy akár is törő a kormányzat, mert ezek mind akadályozzák azt, hogy a napelemes erőművek beléphessenek, illetve hát vannak a hálózati kapacitások hiánya, a bürokráciának a térnyerése, és akkor én azt mondom, hogy a Budapest nappal hajtva projektről szerettem volna néhány gondolatot mondani, viszont én akkor ezt most, ha megengedik, akkor ezt nem mondom tovább, mert letelt az időm, és átadnám a szót, szeretném felkérni a színpadra a főpolgármesteri hivatalnak a főosztály vezetőjét, a klíma és környezetvédelmi főosztálynak, remélem most már nagyjából eltaláltam, a vezetőjének a figyelmét, és beraknánk akkor az ő előadását, és kérem, kövessék figyelemmel és szeretettel. Az a célunk, hogy városias környezetben minél jobban elterjedjenek a napelemek. Csak köszöntjük tapsal!